Az, hogyha lelkileg kiegyensúlyozatlan emberek tanítanak minket, nem várható el, hogy mi jól teljesítsünk. Diákszervezetek ma tüntetést hirdettek a Kossuth térre, hogy kiálljanak a sztrájkoló pedagógusok mellett, akik magasabb béreket és alacsonyabb munkaterheket szeretnének. Fizessétek ki a tanárainkat! Fizessétek ki a tanárainkat! Én azt gondolom, hogy nagyon sokat dolgoznak, és mindent megtesznek azért, hogy a legjobb oktatást kapjuk, de nagyon nehezek a körülményeik. Mi az Apácéból jöttünk, és elméletben egy elitiskola, és a kezdő tanárok fizetése olyan alacsonyan van, hogy az szerintem botrányos. Részese vagyunk egy olyan oktatási rendszernek, ahol kihasználják a tanárainkat. Egy iszonyatosan fontos munkát végeznek, és szörnyű lett, hogy nem csak a fizetés tekintetében, de hogy semmilyen szinten nincsen ez megbecsülve. Alapvetően túlképzettek a fizetésük összegéhez, amiből Magyarországon nem lehet megélni. Az én édesanyukám is tanár, és otthon személyesen is látom, hogy mennyi probléma van az ő életükben. Szívét, lelkét kiteszi a tanítványaiért, még a szüleikért is. Karácsonyra az önkormányzattól egy száraz báglit kaptak, csak hogy mégis úgy csináljanak, mintha érnének valamit. Hogy látjátok, egyébként sokat dolgoznak a tanáraitok? Rengeteget, folyamatosan. 28 vagy nem tudom hány órájuk van, a kötelező óraszámuk fölött kell tanítaniuk. Bejönnek reggel 8-ra, és valószínűleg 5-6 órán keresztül ők folyamatosan ott kell, hogy legyenek fejben. Utána még a szabadidőjükben rákészülnek az órákra, a dolgozatokat javítanak, kitalálják az óratanmenetét. Van olyan tanárunk, aki hazamegy egy 8 órás nap után, és kijavít 80 dolgozatot, aztán minimálbérért ezt nem csinálná senki. Ők se csinálják szívesen, látszik rajta. A tanárok nagyon túl vannak hajtva, és emiatt kifejezetten fáradtak. És emiatt nem tudnak néha színvonalasan tanítani. Magántanárnak elmentek azért, mert úgy sokkal többet keresnek, hogyha külön tanítanak gyerekeket, mint hogyha az iskolába bejárnának. Nekem volt egy nagyon-nagyon jó magyar tanárom, valami fantasztikus ember volt, és ő is ott kellett, hogy hagyja a tanári pályáját azért, mert nem volt képes hogy összeegyeztetni azt, hogy ő tanár, azzal, hogy ő családot szeretett volna. Nem jönnek újak és fiatalabbak, hanem mert így fogynak el, és így kiöregszenek. Én azt látom inkább, hogy senki nem motivált, hogy tanárnak menjem. Én amikor pici voltam, tanár szerettem volna lenni, de most már nagyon nem szeretnék. Mindig is tanár szerettem volna lenni, és egyszerűen borzalmas így látnom, ahogy a jövőben nézve a kollégáim ilyen nyomorult helyzetben élnek, hogy egyszerűen semmilyen normális joguk nincsen a közéletben, szinte a vagyoni helyzetükből kiindulólag. Nekem be is van jelölve a tanári szak, szóval remélem, hogy elérünk valamit. Idén érettségizem, úgyhogy nekem most nagyon bent kéne lennem az iskolában, hogyha így nagyon nagy könyv szerint nézzük, de szerintem ez sokkal fontosabb annál, hogy én most végigüljek 3 órát, és utána ne történjen semmi. A mai nap azt hiszem 1 vagy 2 óránk van megtartva, de az összes többi tanár a héten sztrájkol. A mi iskolánkban ők nagyon nem sztrájkolnak, szóval ez is nehézség egy kicsit, hogy így kiállni, hogy tulajdonképpen ők nem feltétlenül támogatnak ebben. És akkor nem is tudják az iskolában, hogy itt vagytok? Nem. Hát lehet, hogy majd megtudják, de alapvetően most nem. Igen. Szerintem. És attól nem tartotok, hogyha most akkor látják a Telex videóban, hogy kint voltatok szülői igazolással, közben nem voltatok suliban? Hát kicsit benne van, de azért valahogy így szeretném ezt így jelezni is feléjük, hogy ez is egy opció, hogy akár itt lehetnek. Van politika szerinted ebbe az egész megmozdulásban már? Nincs politikai állásfoglalás, teljesen mindegy, hogy ki van kormányon, az a lényeg, hogy oldják meg a problémát. Ez nem a jelenlegi kormánynak a hibája, ez, ha jól tudom, eddig is így volt. Ez nem ilyen pártpolitika, hanem inkább az emberek jogaiért, megélhetéséért politikai formátumú harc igazából.
Ez mindenkit érint, függetlenül attól, hogy melyik pártra fog szavazni majd a következő szavazáson. Teljesen mindegy, hogy bal vagy jobb oldalról van szó, a sztrájkhoz van jogunk. De az már más kérdés, hogy szándékosan belemagyarázzák a politikát. Szerintem inkább a kormány részéről van benne politika, hogy pont most a választások előtt nem engedik meg a tanároknak, hogy sztrájkoljanak, hogy ne ezt lássa az ország, hogy most az ő irányításuk alatt egy ekkora szintű sztrájk robbant ki. Ők tanították a mostani kormányt, és hogy ezt miért nem érti meg a kormány, hogyha a tanáraink nem lennének, akkor mi se lehetnénk sehol, nélkülük a világ se lenne.